70. évét. Legidősebb táncosuk 76 éves. A csoport vezetője Magda Balázs, művészeti vezetője Csersze Gábor. Jelenleg 18 főből áll a csoport. Céljuk a magyar néptánc hagyományok megismerése, felelevenítése és megismertetése. Balatonalmádiban, valamint kistérségi, megyei és országos rendezvényeken lépnek fel rendszeresen. Állandó szereplői a Péterpál-napoknak, a Balatonalmádi borfesztiváloknak, a szüreti felvonulásoknak és a litéri szenior néptáncbemutatóknak. 2007-ben az Életek az éveknek nyugdíjasok országos egyesületének szervezésében lezajlott, művészeti csoportok országos bemutatóján kiváló minősítést kapott a tánccsoport. Az ország határain túl is felléptek már. Legutoljára 2011-ben Kárpátalján, Bene falujában szerepelt a néptánccsoport. A Berényiek országos találkozóján is, és ahol lehetőséget kapnak, szívesen lépnek színpadra. Fogadják sok szeretettel őket!